Kiszel Tünde történelmi hátterét véglegesen áttekinteni egy élet is kevés, ezért bátorkodom annyi információval szolgálni, amennyit a történelemkönyvek sem sajnáltak. A naptár kultúrát szabadalmaztató Ösvényfejű Tünci művészetét a mai kultúrában bontakoztatta ki először, mikor Ványat testével az időszámítás meggátolva a 2012. december 21-i utáni dátumokat letakarta, ezzel számtalan összeesküvési elméletet generált. Ezen kívül híres még a hideg elleni védekező mechanizmusáról is. Az első prébundákat az akkoriban testét teljes terjedelmében eltakaró szemöldökéből készítették. Aztán valami csoda folytán hatott rá az evolúció. Gerencsér Tamásról csupán annyi információ van, amennyit egyik jó barátom nem félt elárulni. Mégpedig, hogy szerepelt abban a szarban, amiben az a sok köcsög van. Nem volt több kérdésem. A klip a vergődő tehins, az ifjú pangrátor társadalomba való nehéz beilleszkedéséről szól, ami nem megy nekik, s ettől mindketten kurva szomorúak. Tünci magát szexuális tárgyként használva próbálja elcsábítani a hajtatatlan Jámbort, aki inkább melegebb ösvényre lép, a helyzetet mélegelve jogosan. A videóban feltűnik Jáksó Laci is, aki miután megpillantotta Tündét lenge öltözetében, a nap felé fordult, hogy örökre megszabadulja a retinájától. Korda Györgyöt is felkérték, hogy szerepeljen a klipben, aki csak telefonon keresztül volt hajlandó tárgyalni. Kedves Tünde, semmi esetre sem szeretnélek megbántani, hisz így is ver a sors téked, de Klarikám szerint előbb lesz Royal Flashem a lotton, mint hogy ebben az undormágyban szerep. A dalszöveg megértéséhez valószínűleg emberi lény nem méltó, hisz tartalmi jellege nem csak számomra volt felfoghatatlan. Nézem a képedet és közben érzem, az nem lehet, hogy nem vagy nékem, üresebb lett a Oké, ezt még esküszöm értem is, de nem lehetne inkább szavalni? A lelkem sorvad, hogy ezek énekelnek. Nézzétek a száját meg, ahogy mondja. Azt a mindenit. Majd valaki írja már meg, hogy mit énekelt, mert komolyan semmit nem értettem. De komolyan. Nézlek, de közben már tovább is lépek, s eltépem a régi képet. Hát Tomikám, rohadjak meg, te még a WC papírt is félkézzel téped. Most komolyan amúgy... Bocsi, túlreagáltam, de komolyan mi ez? Ez a szerencsétlen is majdnem elröhögi magát, aztán úgy beletolják a fejbe a kamerát, hogy majdnem lefejelik. Ezután van még egy refrén, amit már még egyszer nem voltam hajlandó meghallgatni, mert a sírás szélén voltam. Ha ismersz hasonlóan buta klipet, a leírásban található e-mail címre küld el! Szerbusz!